Hát ez nem semmi volt, erre is ezt szokták mondani. Hölgyeim és uraim, nyugodjanak meg, vettem föl golyóálló mellényt. 50 éve vagyok a pályán, és 51 éve idegesít. De valamit ki fogok találni. Egyet nem értek, hogy van-e összefüggés, hogy pár nappal ezelőtt fölhívtak a büntetés végrehajtásból, hogy még nem fejeztem be, hogy mennék-e zsűrizni, mert lesz fesztivál bent gyerekeknek. Most erősen gondolkozom, mert lehet, hogy majd annak idején protekcióra lesz szükségem. Hölgyeim és uraim, a mikrofonnál, a színpadon Kós János! Gyere már te! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Elmondom őszintén, hogy tényleg 50 éve nagyon jó barátságban vagyunk. Szóval 51 éve nagyon jó barátságban vagyunk. Nem nagyon jó, csak barátok vagyunk. Szóval tulajdonképpen csak annyi közöttünk a egyesség, hogy egy utcában laktunk, a Szondi utcában, jó, 73-ban. Soha én nem pedig. Fogja megjegyezni. 79. 79-ben lakott, én meg sajnos vele párhuzamosan szembe, a 90-ben. Te a párhuzamos meg a szembe, az hogy jön össze? Bocsánatot kérek, kell mondjak neki valamit, de le kell halljak, mert nem hallja meg. A tiedét, Janikám. Azt szeretném elmondani, hogy tulajdonképpen úgy ismerkedtünk meg, hogy a fesztiválon... Ennyi időnk nincs, Janikám! Ennyi időnk nincs, hogy minden csajt elmesélsz. Feleségem ott ül a nézőtéren. Te nős vagy? Miket tudok meg? Hát, yes. Na, szóval kérem szépen, pontosan 47-48-50 évvel ezelőtt a fesztiválra készültünk, és... Az Erkel Színházba odajött hozzám az egyik kollega, és mondta azt, hogy te, menj már be, próbál, egy fiatal srác. Gyere, te egész ügyes, nézd már meg, kíváncsi vagyok. Mi a véleményed? Kimentem, hát ugye üres volt a nézőtér, ő ott állt fönt, énekelt. Mi, ha jó, és mondom, megyek vissza, azt mondja, milyen volt? Mondom, jó, aranyos, hát... De azért, hát kettőnk között különbség, azt mondja, mi? Mondom, 20 centi. Jaj, de jókat mondsz. Na. Hát akkor most el fogom énekelni azt a dalt. Bocsánat, ki mondta, hogy te énekelni fogsz? Akkor el fogom szavolni azt a verset, útra kellünk, megyünk az őszben, nem, vióval. Énekel, inkább énekel. De ez Adi Endre, te. Én ezt nagyon jól tudom. Te ezt tudod? Azt sem tudja, ki az Adi Endre. Bocsánat, majdnem egy orvoshoz jártunk. Ketten? Hát, ne gyere a közelembe minden esetben. Jó van. Ő rajta nem tudtak segíteni. Na, akkor most eléneklem azt a dalt, melyet szívből fogok énekelni, s mely, hála a jó Istennek, nem neki íródott. Akkor én oda leülök. Hát akkor... Gumidominó, vagy egy partisak? Ön talán Napóleon vagy a perzsasak? Napóleon nem lehet, ez biztosan tudom, mert... Én vagyok. Napóleon.
nem vagyok teljesen őrült. Nincs szerencséd, ho! Nem megyek fejjel a falnak, bár szereplén. Nem eszem ebédre téglát, csak spenótot. Nem vagyok teljesen őrült, csak csalódott. Jobb lett volna békességben élni, együtt űzni nagy romantikát. Eszkét kaptam kalandból, ez a súlyos lelki karambol, hogy oda vágott, majd belepusztultam. Nem vagyok teljesen őrült, bár imádlak. Nem megyek fejjel a falnak, csak utána. Nem eszem forrón a kályhát, s nem ülök rá. Csak ott egy csapva szerelmed tett bolondá. Jobb lett volna végességben élni, együtt űzni nagy romantikát. Leckét kaptam kalambol, ez a súlyos lelki karambol, hogy oda vágott, majd belepusztultam. Nem vagyok teljesen őrült, bár imádlak. Nem megyek fejjel a falnak, csak utána megyek állandó. Nem eszem forrón a kályhát, s nem ülök rá. Csak ott egy sofa szerelmed tett bolondá. Nem vagyok teljes őrült, hírre! Nincs kegyelem, éles a kardom, itt van a sarkon a legjobb hadseregem. Ne zavarjátok a császárt, mert én vagyok Bonaparte, Araszki László.